Még alkat már fel. Kérdezzek. Nem fontos ebben a nyolcában, most nincs. Hagyjad a doktor úrra. Mindjárt jön, de... Hát, hallod? Jön. Jól van, hogy csinálja. Sokkal jobb, magának csinálja az ember. Doktor bácsira hagyjad. Jól van, ügyes vagy. Doktor bácsira. Elviszi, vagy neki dobja? Elviszi. Akkor Elviszi. Na, nézzük azt a lábat akkor. inkább én. Doktor bácsi vagy. Fotózz le. Doktor bácsi. Na, jó. A tűvel tessék óvatosan Ne már. tessék már tűt adni. Ne tessék már. Na, üljünk már le. Ugye nem kapok tűt. Üljj már le! Ugye nem kapok tűt. Itt vagyok. Ne tessék már tűt adni. Milyen túl? Fejlődősnek. Ne tessék már. Becsap meg itt téged azt. Na, lábadat nyújtsd már előre. Ugye nem kapok tűt. Majd oda nyomom még azt. Majd megcsinálod, jó? Most már. De ugye nem kapok tűt. Semmi legyen már. Tessék majd adni. Ne legyen már! Hogy én csinálom, vagy te? De Ezért vagy, ne oda lábad! óvatosan tessék már. Óvatosan. Óvatosan. Ez fáj, hogy ez sokkal.